Sziasztok, én Horváth Alexandra vagyok, és először is azzal szeretném kezdeni, hogy bocs, hogy eddig nem volt videó sokáig, és hát jóban most számot fogok készíteni. Ha érdekel, tartsatok velem, sziasztok! És ezt beleöntjük, vagy hát kicsit. Ennyi elég. Keverd. Na most rátesszük a tetejét, utána összekeverjük. Ez nem lesz elég. Ha nem elég, akkor még teszünk bele még egy kicsit. Utána jó lesz. Ennyit. Még egy kicsit még keverni kell. Most pedig ennyi cukrot rakunk bele. Még egy kis kanállal. Ó, elég fura. Most pedig egy picit lekaparjuk a kanálról, és kész is. Most pedig belerakjuk 2 órára a hűtőbe. Kész is lett a slime, hát ez eléggé elromlott, és nem sikerült sajnos. Majd próbálkozunk más anyagokkal, vagy már más ízékkel, tudjátok, mire gondolok. És ez csak sima. Nem tudom, micsoda. Tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!